Szeretettel üdvözlök mindenkit a Lies of P következő epizódjában. Bevallom, hogy nem gondoltam volna, hogy ma ezzel fogunk játszani, de sajnos Zeldának annyira a végére érünk most már, hogy nem akarom így éjfél után folytatni annak a történetét. Úgyhogy megyünk egy kicsit tovább ebben a játékban is, hiszen ezzel is belátható időn belül szeretnék még végezni azért. Vannak ennél ugyanis jobb gémek is, amikkel majd folytathatjuk a szózos kalandjainkat. Te se gondoltad volna? Hát, na ez az. Na figyelj. Jézusom! Az igazi fekete retek. 20 darab első fokozatú előfizetést ajándékoz a közösségnek? Hát ilyet nem is láttunk már mióta. Hájaninak, Shazednek, Répának, Rex Hunternek, Telepi Humornak, nem aki tumor, egyébként humor. Szia! Fekete retek, jó estét, ha még nem köszöntem volna. Nagyon szépen köszönöm. Johnny nevében is. Dramatikus Dragum nevében, Poszméhecske, Ninja Tihun, Kastoriama, Szőke Misi, Luther, Ioles, Jack Daniel, Attila, Kovács, P18, Okoma, Arkangyal, Zakika, Death Jenna, Tomci nevében. Hát iszonyatos vadállatság zajlik. Hát nem is tudom, hogy hogyan tudnám ezt neked megköszönni. Ráadásul csatornánk patronusa is vagy. Ezért aztán duplán hálásnak kell lennem. Nagyon köszönöm. A mindenedet, hát bevallom, hogy sok mindenre számítottam még itt a mai éjszaka, leginkább arra, hogy a játék jól szétszivat minket, erre nézd meg, egy ilyen brutális, sietetlen nagy ajándék. Nagyon köszönöm. Melyik játékot szereted most nálunk, fekete retek? Mi az, ami most számodra nagyon kedves? Hogy kellett ezt játszani? Ja, így. Nagyon szépen köszönöm. Nagyon hálás vagyok. Köszönöm. Köszi, hogy ma sem maradunk támogatás nélkül, és hogy segítesz egyben tartani a csatornát, és hogy segítesz a fejlesztéseket is tető alá hozni. Azt gondolom, hogy most már nagyon közel van a dizájnváltás és az egyéb dolgoknak a... leváltása. Ez érdekes. Hogy mész be ide? Hát lehet, hogy sehogy. Na jó, egy megvan. És a dobálók. Ez egy nagyon nagy szívás hely. Ki kell, hogy húzzuk onnan a csávot szerintem. Most tekeri a bombát, vagy nem? Most a fejére rakta a kalapot. Én is sajnálom, hogy lassan vége. Nagyon is. De persze még játszhatunk olyat, hogy esetleg megadjuk a módját a befejezésnek, és úgy játsszuk meg, hogy azt a nem tudom milyen istenségnek a szettjét összeszedjük benne. Meg utána még nyomulhatunk a Breath of the Wild-nak a DLC-ivel. Ott megismerkedhetnénk az előző championök történetével például. Annak is talán volna értelme. Ez hogy hangzik számotokra? Jó ötlet, vagy kevésbé? Ó, na hát Dancer's Curved Sword Blade. Kaptunk egy új fegyvert. A táncosét. Aha, ez technikre megy rá, tehát ez inkább egy olyan fegyó, amit bár felvetünk a kezünkbe, de inkább a technikből szkélel. Jaj, menj már! Tök jó! Á, sokkal jobb moveset rendelkezik, mert kellően gyors, nézd meg, hogy csapkod. Menj már, hát de ilyen fegyverek nekem az STR-ben miért nincsenek? Hihetetlen, de a PS4 kontroller rezeg. És lehet, hogy mi a fene? Bocsánat, kihúztam. Lehet, hogy patchelték a játékot és hozzáadták a PS4 supportot. De hát ez nem lehet, mert Game Pass-ről játszunk. Hát ezt nem is értem. Be volt kapcsolva a PS4 kontroller, be volt dugva a PC-be, és rezgett itt mellettem nyugodtan, amikor ilyenek történtek. Számra jött minden, ami Zelda, megszerettem a csatorna által, csak azért vennék Switch-et. Hát, és a Mario, és a többiek, azok szomorúak maradnak?
Át kell mennünk lentről majd. Ez nem tetszik nekem. Nem. Ennek még nincs itt a helye. Akármi is legyen előttünk, az biztos, hogy nem jó ötlet, hogyha most megyek oda be. Egy kis HP-t kellene szerezni, csak nem tudom, hogy hogy jött. Ja, innen jöttünk be, ugye? És itt még ezt a házat egyáltalán át sem néztük, csak átmentünk rajta. Akkor mondjuk azt megtehetnénk, hogy gyorsan átnézzük a házat még. És valahol a fánál kiukodva learatnánk annak termését. Képzeljétek el, hogy megnéztem este, hogy hogy lehet respeccelni a játékban. És kiderült, hogy a nagyfa gyümölcsét felhasználva lehet, vagy majd később lesz egy másik lehetőség is. Úgyhogy adott a lehetőség a respeccre. Csak nem tudom, hogy mennyire akarjuk, mert az előző boss fightban az STR az győzelem volt. Nem tudom. Más boss fightban meg egy teljes kutyakula. Aha. Jó, hogy visszajöttünk, de még nem jöttünk be. Egy légiós plug. Hogy egy újabb kart szerezzünk magunkra, és kinyitottuk akkor a shortcutot, de hová? Mindig az A betűt nyomkodom, hogy sprinteljek, aztán rájövök, hogy nem azzal kell. Ez most itt a fának, a környéke? Hozza Isabella utca, oké. Itt van egy ajtó, amit nem nyitottunk még eddig ki. Na, ez furi. Vagy még mindig ott vagyok, ahol lennem kell? Szevasz, Axil! Hát mit csinálsz te ilyenkor, ilyen későn? Itt volt az öreg asszony. Valaki opera énekesnek képzeli magát. Nem, én szerintem voltam itt ezen a részen, csak nem... Annyira el vagyok kavarodva az új város részen. Azért ilyen üres minden, mert már végigvertük ezt a környéket, gondolom. Itt ez kinyílik? Nem. Nem tudom beütni? Nem tudom beütni. Én most nagyon várom, hogy játszunk majd mindenféle Mario játékkal is, mert most sok Mario-s játék jön. Az RPG, a Paper Mario, a Wonder. Nem is tudom. De most jön egy pár abból a franchise-ból is, és szerintem nagy királyok lesznek majd. Itt nem tudtuk kinyitni az utat balra, de hát hogy lehet ez, hogy nem tudtál bemenni oda? Ide vetett a kíváncsiság, hát ezek jöttél volna az Eldára. Az volt a nagy királyság, ez a játék, ez nem királyság. Milyen bosszokat legyőztünk ma? Olyan world bosszokat vertünk el az Eldában, hogy így... Azt a mindenségét. Földfelszín alatt is megcsináltuk az 5. Sage küldetését, felfedtük a lokációját, hogy hol van a démon király, az egész ígakránt átküldtük a más világra, persze nem, csak fel az égbe inkább. Iszonyat király dolgokat vittünk ma véghez a játékban, talán az egyik legjobb epizód volt. Itt esetleg egy lyukon keresztül, ha lented mész. Nem. Várjál, de így jöttünk ki, nem? Ó, mit tudom én. Annyira labirintusra csinálták ezt az egész játékot itt ezen a részen, hogy nem fogadom kitörő örömmel. És hogyha erre mennénk, akkor ott vagyok lent. Itt mentünk le, de ide nem jöttünk ki. Ez egy sharp pipe. Mondjuk itt tudok magamnak csinálni egy... shortcutot talán? Az még rendben. Adján, hogy lesz egy shortcut visszamenőleg. Mondom, hogy itt tudunk átmenni a következő részre. Itt felül akkor ugye ez a Róza utca, igen. És akkor ez mi volt, hogyha ez itt nem az? Vagy amit itt csináltam, az lehet, hogy... Meg fogunk halni. Hirtelen ütött be az egzisztenciális krízis. Itt nem mehetsz tovább. Nincs semmi. Na jó, mindegy. Jó, azt hiszem, hogy nagyjából átnéztük a helyet, találtunk egy menő fegyvert is. És már csak egy kérdés van, hogy... Miféle enemy áll előttünk?
Mert hogy szerintem ez itt valami boss arénának tűnik. De aztán lehet, hogy nem az. Színpad meg énekesek. Ott áll középen valaki. De para, hogy a szájába bele van szúrva. Fehér hölgy azt mondja, milyen gyönyörű bábú vagy te. Hallom ám a rugóidat, akkor is, hogy el akarod rejteni őket. A zenészeknek jó füle van, éles füle, hallása. Szeretnénk-e énekelni, mint hogy a barátaink is tették? Let's have an encore performance of pain. Jaj, ne. For the red actress. Jöhet a fájdalom performance-a a vörös színésznőnek, Adelina Cordainek, mondja. Ne gyere. To my sister Adelina. Azt mondja, hogy ez a performance-t a testvérének, Adelinának dedikálja. Meg a seggemet dedikáljuk. Jó napokat. Jó, ez nem rossz, hogyha így támadok rá, csak utána, ami következik, az lesz a baj, ugye. Utasd! Nagyon jó. Ezt kell vele játszani. Csapdában vagyok. Mindjárt lesz egy healingem. Stamregen, beakadt? Tökéletes helyre akadt be. Jaj, de tud oldalra dashelni, a franc mindig. Oké. Jézusom! Várjál, honnan lehet? Miért nem tudja beadni neki a durvítót? Hát ez hogy lehet, hogy nem tudta neki beadni? Okosan játszunk, mert nincs HP-m. Okosan. Elloptátok a testvéremet, ti rohadt bábuk, mondja. Mit csinál? Ha, ilyenkor így megáll. Na gyere. Gyönyörű. Iszonyat kapja. Nagyon jó. Meg tudom ölni. Ha okosan játszom. Nagyon szép. Ez szar volt. Hey, védekezés! Hol a védekezés? Nem jön be az égész? Hát most akkor hogy ölöm meg? Hát meg kellene tudnom ölni, igen. Jó, jónak kell lennie, gyerünk. Stokosba. Égi szem elmúlt. Mellé. Hol lesz? Kitartás, gyerünk. Gyönyörű. Megett a healing, gyerünk. Ott volt pedig egy. Fenni kell a csőkulcsa, most jó volt ez a fenés a tűzzel, az volt a baj, hogy már nem tudtam eldesselni stamina hiányában, hiába ez a build, ez iszonyatosan zabálja a staminát. Pedig megjött a healingünk, tehát jó esélyünk volt, hogy megcsináljuk. Na ezt a helyet kerestük, hogy vajon hol van. Na most jó kérdés, hogy merre mentünk innen. Meg kell élezni, igen, a csőfogót, bizony, ahogy mondod. Ez egy ilyen hülye design ebben a játékban, hiába blunt weapon, attól függetlenül még kell csinálni. Menjünk be, mert a fának a gyümölcsét le kell aratni a respec pontokhoz. Nem mint hogyha most respecelni akarnánk, de megpróbálkozunk vele. Eketeretek, van-e olyan játék, amit nagyon szívesen látnál a csatornán? Akármilyen franchise-ból, kíváncsi vagyok. Nem úgy volt, hogy itt kijöttünk és... Mert hol volt akkor a fa?
Azt mondta a csávó, hogy ilyen nagyon nagy közelségben van, ugye? Gorem! Hát te már feliratkoztál egyszer az 50-re. Már mindenki emlékszik rá, hogy már egyszer megtörtént. Kétszer iratkozik fel az 50. Ez volt a bug, igen. Mondom én, hogy valami csalás van. Tudtam én, turpisság, azonnal kiszúrom. 50-et nem felejt el az ember. Bárcsak az összesre emlékeznék egyébként. De egyébként valószínűleg a vodokban benne van mind az 50. Ebbe belegondolva, ez tök menő, hogy egyébként emlékszünk rá. Csak meg kell nézni. Gorem szubmontázs. Ja. Witcher 3-at várom nagyon. Na azt én is. Azt én is várom. Az nagy király lesz. Na, már megint meg kell küzdenem ezekkel. Nem nehéz azt az előző bosst megölni. Ha olyan taktikázva játszunk majd. Hogy haladunk itt, nem tudom, most vettük elő a gémet, hátha alapon. Találtunk egy ilyen curd swordot, ami... Barra nem tudom, fura hangok jönnek. Ami egészen érdekes, csak az a baj, technik alapú. Mondjuk, hogy hátültetném STR-re, akkor ugyanúgy jól tudna működni. Nem arról van szó. A nyulak azok... Egészen hamar ahhoz képest. Az van, hogy most megtaláltuk ezt a vörös színésznőt, akinek a testvérét elvették a bábok állítólag, és azt szeretnénk megoldani. Az igen. Az baj. Éppen jó volt a kitérés előle. Azt szeretnénk megoldani, hogy ő halott legyen hamaros, úgyhogy lemegyünk ide. Ez felkerés felrobban? Szerencsére nem ránk. Ez a mob design egy kutyafos? A izére mondod? A dobálósok meg ezek? Na húzzunk el, nem kell azokat megverdesni. Ez a rész nem triggerelt? Nem tudok meglepődni rajta. Idegesítő, igen. Bár az összes olyan. Mögé lehet állni? Na hát mögé lehetett volna állni. Olyanokat kap, te úristen! Gondoljuk át? Most. Ez az. Tökéletes. Üss meg! Akkor én ütlek meg. Töké. Azaz. És most mögé kell állnom? Igen. Nagyon szép. Ha minden baja van. Még lángol is ráadásul. Ebbe belnéztünk. Kicsit korai volt ez a támadásom most. Jézusom, olyanokat kap, nem tud mit csinálni ezzel a fajta heavy attack-kal. Nem utasd! Ó, ez szép volt! Ezt nem védte ki az ég. Ott van! Az van, hogy neked már itt véged van innentől kezdve. Így igaz. A
Ugyanilyen ruhába nyomta, mint a testvére a húga. Ahogy ígérte, ígérte, mindig összeillettek. Na, hát ez így meg lett csinálva. Megkaptuk a Lokitjét. Ez nem tudom, mit jelent. Ó, nyilván nem jöhetsz ide be. Hát persze, hogy nem. Szörnyűek ezek a zenék. Ez, hú, nem, én ezeket nagyon nem tudom szeretni. Imádom a régi zenéket, de az ilyen francia kitalációk nekem nagyon nem. Azt hiszem, hogy franciául volt ez, nem? Vagy lehet, hogy csak Piafra emlékeztet, és őtől a triggerelődök mindig valamiért. Azt mondja, hogy Krátvárosa úgy döntött, hogy véget vett a nyomozásnak a kutatás után, ami a Monad Charity házban történt, amit a Rose Estate-nek neveznek. Ez azért történt, hogy megelőzzék a káoszt, amit a petrifikációs fertőzés terjedése okoz, eddig nincsenek túlélők. Petrifikációs fertőzés, egy halálos járvány, de ilyenre még nem volt példa ilyen terjedésre. A karantén fennhatóságok... mi ez a novel mutation? Szóval, hogy ezt a mutációt az emberekben ez a fertőzés okozza. A Monad Charity House, ami ugye a gettó gyermekeinek iskolát szolgáltatott, a Monad család otthona volt egészen eddig sok tanulónak, meg befogadott menekülteknek. Az alkimisták vezetője, Valentinus Monad megerősítette, hogy... Micsoda? Ugye to have passed? Azt nem ismerem ezt a kifejezést. Meghalt volna? Nem tudom. Azt mondja, hogy az alkimistáknak ez nagy problémát fog majd okozni. Ugye ez Shanzon lehet-e? Hát valami olyasmi, gondolom. Ezt kinyithatom most már? Aha. Itt van egy pillangó. Ilyen kis pici pillangó ahhoz képest. Crescent Moonstone az kell. Dimergo Chunk, és akkor itt csak vissza lehet menni. Tehát ez az egész rész az annyi volt, hogy... Nem, várjál, ott a színpad mellett, aha. Nem, ott jöttem fel. Hú, várjál, el vagyok tévedve. Akkor erre mehetek tovább? De hát itt... Nem, erre mehetek tovább. Aha. És itt van egy yugi pontunk megint. Az jó cucc. Nem tudunk még szintet lépni, de közel állunk hozzá. Ryan közlegény megmentésében volt hangulata. Hát, ja, lehet. Most komolyan még egyet beraknak ebből. Ez annyira szörnyű. Nincs vége a shortcutos ajtóknak. De ki vagy? Julian, az úriember. És egy stalker vagy, hogy egy ilyen helyen jársz. Kérhetek tőled egy szívességet? Rosa Isabel utcán nyugszik a feleségem teste. Volt egy tűz, nem érte bele a lángokon át. Tudom, hogy meghalt, de utálom azt gondolni, hogy csak úgy ott fekszik. Nem hoznád el cuccait? Akkor legalább emlékezhetnék valahogy rá. Small kindnesses like this give me something to cling. Her body is on Rosa Isabel Street. Rosa Isabel utcán van a teste. She used to look so beautiful. Fekete ruhájában gyönyörű volt régen. Annyira hiányzik. Every day is harder than the last. Minden nap nehezebb, mint az előző. Hozzá a cuccait, kérlek. Her body is on. I miss her body is on. Hát azt nem tudjuk, hogy a Rosa Isabel utca az melyik, mert az egész kerületet kb. Úgy hívják, nem? Mit akarunk? Meg akarjuk nézni, hogy a bagben van-e haszna. Á, persze, hogy van. Egy 700-as nyomjunk be. Ott van már a szintlépés, akkor hazamegyünk. Nem akarjuk ezt a mennyiséget elveszíteni már. Túl nagy a mennyisége itt most már a szintlépéseknek. Egyébként pedig a játék felénél járhatunk körülbelül. Ez nem köszönhető annak szerintem, hogy itt a mobokat öltöstük, hanem ez az volt, hogy a boss-t öltük meg. Tehát kb. Úgy érzem, hogy a bossokból fejlődünk. Kapacitás, STR, Motivity, STR, Stamina, HP, 600 HP, jó ilyen, jó lesz a HP, azt köszönöm szépen, mehetünk.
nem lehet, hogy visszába az utca bejáratát kellett volna jobban átnézni. Vagy lehet, hogy még csak előttünk áll az a rész. Mi ez a Calvert? Az valami sikátor lehet? Azt hiszem, hogy mindent megcsináltunk eddig, amit megcsináltunk. A dalokat nem hallgattuk meg talán. Még van egy óránk ma estére, hogy folytassuk kalandjainkat. Igaz, hogy későre jár, de nézzétek el nekem, nem tudom, hogy holnap hogy lesz majd a... Hogy lesz majd minden is. Kicsit nagy lesz a felfordulás a hétvégén nálam, sajna. Hát szerencsére. Ott egy báb. Minek volt ilyen hangja? Annak volt ilyen hangja, oké. Kövekkel dobálnak, nem támadnak. Oké, egy throwing cell. Valaki sziszeget még mögöttem. Ezzel mi a baj? Lehet, hogyha onnan jöttem volna be. Crescent Moonstone? Még egy fejlesztés a fegyverben. Emergency Protection. Oda leeshetnénk. Valószínűleg le is kell esni oda. Egyre menjünk el erre, aztán nézzük meg. Haladunk. És megérkezünk az utcákra megint. Aha. És mi lett volna, ha leestem volna? Ez milyen bábú? Ez valami ninja? A franc van veled? Soha nem hagyod abba a támadást? Csak a piros után? Beszarsz. Igen, valahol lentebb vezetett. Fable, Catalyst, Crescent, Moonstone, Star Fragment. Star Fragment az egy ilyen mém kategória már szerintem, hogy mennyit találunk belőle. Ja, hogy kutya? Nem. Nem kutya. Azt hittem már, hogy kutya van előttem. Jó. Nézzük meg, hogy hova jövünk itt fel. Először is. Szépen ciripelnek a szücskök. Itt jobbra semmi. Úgyhogy már kicsit kiebb húztuk a dodge-ot, sokkal jobb esélyeink vannak a túlélésre. Úgy érzékelem, hogy értelmesebb lett a karakter, mióta felfejlesztettük a földről felpattanást, meg a dodge skill-t, ugye? Oké. Okay. Azt a rohadt minden itt. Nekem jött hátulról egy kamikáza bot. Mama, hogy van? Sehogy. Megint elhasználunk egy healinget, nem a legjobb dolog égetni őket a felfedezés során. Úgy kéne menni, hogy nem nagyon használgatunk el belőle, de hát az meg egy ilyen játékban talán szinte lehetetlenség. De szép dodge-ot nyomtál, milyen kár, hogy neked sem működik, mint ahogy nekem sem szokott, ugye? Na, ez itt a régi színház. Oké, ott valami nagy gombolyag fog szerintem arcunkba érkezni. Veszélyes fegyvét utolsapő, igen. Az mi? Aha, ugyanazok a lövöldözősek jönnek mind a két irányból. Szar, hogy két irányból tartanak le, úgyhogy csak a sprint támadás maradt, mint megoldás. Következő. És még egy. Így. Crescent Moonstone. Lesz itt fegyverfejlesztés, lesz szám dögivel. Itt egy nő. Nem. Azt a rohadt mindenit. Ez mondjuk menő, ahogy ezt megcsinálták, ahogy a gyerekek így megfordulnak, nem?
És még mindig él? Ha, azt a rohadt mindenit. Mit őrizgettek itt benne a szépben? Milyen babák ezek? Ez egy heavyweight frame. Ezt nézzük meg. Ó, ez 4, aha, tehát kicsivel megtolná. Meg is tolhatja. Úgyhogy 65%. Mi van? Mi átállították a weight ratio-t? Lehet, hogy megjött a patch a Game Pass-be. Mi az, hogy 65%-nál vagyok? Még csak. És miközben ezt a fegyvert használom. Szerintem átállították. És hülye lettem volna így nem felvenni az erősebb védelmet nyújtó kuccot. Megtaláltad a fekete ruhát. De ez egy bábú. Majom, vadd te meg a lányod, te majom! Nem majom, te hülye, a bábú, nem látod? Mi folyik itt? Hát a férfinak... bábú volt a felesége. Mindjárt jönni fog a gombolyag. Igen, indul. Látom, hogy nincs másik. Advanced Crank. Advancére lehet átállítani vele a fegyvert. Ott valami benga van. Álljunk meg. Adjuk le a küldetést. Vissza kéne menni a csatornába, és ott le is lehet esni. A csatornából csak fel kell másznunk, ugye? Vagy visszatérhetnénk hozzá egy sokkal egyszerűbb módszerrel, hogyha visszateleportálnánk a legutolsóhoz, ahol jártunk ilyen Bonfire Bigyulánál. Ezt kinyitjuk most. Lett egy shortcutunk. Csak ilyen francia zenét hallgatsz? Biztos megvan a chilles hangulata. Nekem valamiért nem működik. De megértem, hogyha valakinek meg ez a zsánere is, és iszonyatosan jól érzi magát hallgatva ezt. Aha, és így jössz be a házba. Jól körbe mentünk, nem mondom. Azt a büdös mindenit. Hát ezen a részen nagyon el lehet tévedni. Iszonyatos. Nem csodálom, hogy Goremet triggerelte. Mert itt már a normál map vezetés, az megbicsaklik. Ez már nem teljesen az, amit eddig megszokhattunk. Bár ezelőtt is voltak benne labirintusos részek, de talán ennyire nem. És itt állunk egy még előzőnél, hát akkor a kettő közé kell elteleportálni. Most ezzel visszajön minden szar, mert ennyi eszem van, sem mindegy. Hogyan lehet elmenni a fához? Elfelejtettük, hogy lehet a fához elmenni. Küldetés leadjuk még mielőtt bármi történne. Ott volt valahol a ház mellett, nem? Tehát, hogy azt mondta a csávó. És mintha én azt mondtam volna, hogy na hát itt vannak a gyakorló bábuk mellett. Ó, az én melodim. Ez a jegygyűrű. Yeah. A házasságnak tele kellett volna lennie örömmel. Kudarcot vallottam, Melody. Sajnálom. Említenem kellett volna, hogy ő egy bábú. Számomra igazi volt. Láttam a ragyogó lelked benne. Többiek kinevettek, de én tudtam az igazságot. Tudtam, hogy szerelmes volt belém. Talán őrült vagyok. Ki hallott már ilyet, hogy egy ember, meg egy bábú, szerelmesek voltak. Láttam egy üzenetet, amit hagyott. Azt mondta, hogy szeret. Ó, a szavaid a mindent jelentik számomra. Ő volt az én őrangyalom. Így éltem túl a katasztrófát. Nekik is van szívük, nem így van. Bocs, pofázok össze-vissza, amikor mérges vagyok. Itt van a jutalmad. Emlékezz a szeretetre, amit megosztottam vele. Ki tudja, talán egy nap te is rátalálsz majd. Kaptunk egy wedding ringet és egy szedet. A wedding ring az micsoda? Az egy usable item?
hozzávághatom valakihez, vagy... Nem, nem, az a gesture beled betéve. Akkor mit vettünk fel? Szépen fejleszthetnénk a fegyvereinket ezekkel a cuccokkal. Star Fragment 59, ezt mindet el fogom adni. Mi az a Wedding Ring? Azon felül, hogy jegygyűrű. Itt van. Ó, ez a Miri Collection. Hát ezek a Recollection-ok nem tudom, hogy micsodák. Lehet, hogy valahol a játékban majd vissza kell emlékezni mindenre, amit tettünk, és akkor ott lesz ez fontos. Remegett a csacsi füle, igen. Folyamat nyomja. Kellene még egy jó boss fight, nem? Csak lehet, hogy ott a pupetnél volt, amelyik küldte le a gombolyagot. Na most az hogy esett rám? Nekem a szamaras részre rajzfilm még mindig az egyik legijesztőbb dolog. Én nem emlékszem rá, de majd meg akarom nézni. Esünk most le, nézzük meg, hogy mi lett volna, ha erre jövünk. Majdnem jó volt. El fogod tudni találni. Unicio, nyomod. Szávasz, Tice, mi a helyzet? Hogy vagy? Mi a kisebb a támadás, mint kellene lennie. Lehet, hogy összörülni kellene egy kicsit akkor rajta. Hogy került a plafonra a másik? Mi? Hogy került minden? Mi van? Itt spónoltak csak úgy, na azért ez nem volt ám szép. Láthattuk, ahogy a tömör fémből másztak előre. Ez meg itt dobál, hogy mi baja van? És akkor most, hogyha itt kijövök, hova megyek? Lehet, hogy teljesen... Ja, ez ott lesz a színpad mögött, ugye itt fenn? Szia! Igen. Megvan. Na, ne szórakozzál, hogy egy Star Fragmentet sikerült. Azt a mindenit neki. Júj! Na, ez megint nagyon gusztustalan. Hogy ezt a szar dobálja a játék. Azt hiszed, hogy valami jó lootot találsz, és aztán tudod, mi van. Péniszek mindenhonnan, jobbról, balról, igazi kukakke. Egy ládát őriz. Iszonyatosat kapott. Nagyon jó, hogy én vagyok eddig a jobb. Megvan, fekszik. Ez az. Csodálatos. Stamina is regenerálódik közben. Jó ez a fegyver. Ezért is használjuk, de egyébként nem kaptunk semmit. Ugye? Nem is francia kulcs ez, hanem egy csőfogó állítólag ezen a... Én nem értek hozzá. De az kakaska, nyomod. Egy kvarcot találtunk. Na az értékes. Ezt megérte felszedni. És akkor most kezdjük megint az utazást, onnan belülről, a színpad mellett. Tehát körbe mentünk, leestünk, kvarcot szedtünk fel, megöltük a bengát, mehetünk tovább. XP-ben sem volt rossz a benga egyébként, jöhetne még egy néhány belőle. Pici izgató! Szevasz, mi a helyzet? Izgulnak már a számítógépek a környéken? Úgy látom, hogy ott nem megyünk át. Akkor kezdjük megint a lejjebb zuhangatást. Egyébként meg egy szintépés kinézne. Ezt nem szabadott volna, mi? Ennyiről le is ülhetnék, de akkor megint szét kéne vernem minden. Csőfogó, azt hittem, hogy a francia kulcs, és ez ugyanaz. Ja, amúgy lehet. Ezt mondom, hogy én nem értek hozzá. Csak így hallottam előzőleg az itteniektől. Küldi meg lett, jobbra megyünk most ezúttal. Hamarosan lesz még egy szintlépésünk. De legalább szépen clear-eljük a területet.
Ezt nem mondom, hogy értelmesen, mert vannak itt még érdekes shortcutok visszamenőleg, meg biztos szét van hagyva egy csomó olyan tárgy, ami a felfedezés és megszerzés az fontos volna. Margaréta Mány, na hát, hogy vagy, mi a helyzet, de örülök neked. Remélem, hogy jól vagy és minden szuper nálad. Azt kaptad. Ja, hogy most akkor, most kell benyomnom a killing move-ot? Aha. Ennyire kemény lenne ez a mob. 831 XP. Annyira kemény volt ez a mob, hogy indokoltnak látta a játék, hogyha az ott robban, vigyázzunk. Ha ilyen hülye módszerrel történik meg ez a csata. Nem. Na jó, akkor mégis. Első két bosszom vagy túl nem annyira vészesen nehéz. Minden a build-től függ. Nekem az a véleményem, hogy iszonyatosan rossz ez a játék. Nagyon el lett rontva. Itt lett volna a shortcut és nem vettem észre. Szerintem az egyik legrosszabb Souls-like, amivel életemben játszottam. Vannak boss fight-ok, ahol eltelik egy jó perc, mire meg tudom lendíteni a csavar, vagy a izét a csőfogóban. Amikor mellé jöttem hallgatózni, nem értem, hogy még megy. Megy ám! Jöhetél volna korábban is. Olyan iszonyatosan komoly zeldázásokban voltunk benne. Ojj, az elvert. Lehet, hogy még most kéne feltolni a HP-t, aha. Annyira reménykedtem benne, hogy jó lesz. Hát, minden a build-től függ szerintem. Lehet, hogy egy gyors build-et építesz, mondjuk technik, meg vagy advance, azok jók lehetnek, de ez? Itt nem az ízlésekről, meg a pofonokról van szó, Axel. Ezek objektív megfigyelések a játék menetével kapcsolatban. Tehát sajnos nem lehet azt mondani, hogy jól van kitalálva valami, hogyha az alap szózos move-ok, mint a dupla dash, tehát a dash képességnek a linkelése, hogy egymás után tud kettőt csinálni, tehát az is örkök mögé van rejtve, amiket nagyon nehéz unlockolnod. Tehát végig kell menned a félvilágon, hogy neked meg lehessen a dodge-olás. Van veled? Hát hallod, nem tudja megütni. Na jó. Üsd meg! Most már erre is képes, hogy bukferenciázik. Az is meg a földről felpattanás, hogy a mobok állandóan stunlockba tudnak téged rakni. Ennek nem lenne szabad így történnie. Annyi meg annyi mindent fel lehet sorolni, hogy mi került ebbe a játékba, aminek nem lenne szabad megtörténnie, és mégis benne van. És nem a pozitív módon. A rossz boss dizájnoktól kezdve össze-vissza támadgatnak. Az, hogy nincsen fun faktor. A kis mobok nem csak hogy ismétlődőek, de ráadásul kevés XP-t adnak. Ha átmész egy területen, örülhetsz neki, hogyha szintet lépsz. De néztem Google-ben, nincsnek különbség. Francia kulcs is hasonló ehhez. Jellegzetessége kis csavar. Spirális hengereméret állítás az amúgy mindkét néven, mindkét típus megjelent keresési eredményekben, akkor nagyon hasonlítatnak. Márta is Dead gameplayt néztem este, nosztalgikus hangulatba kerültem, pont azzal játszottam, amikor elkezdtek nézni. Na, ki játszott vele most? Hát itt az a baj, hogy nem az ízlésekről beszélünk, mert egyébként a játék tök jó lehetne, de rosszul van kitalálva a harcrendszere. Nincs animation cancel, nem tudod megállítani a támadásodat. Azonnal kapod egy csicskítót az arcodba, hogyha támadni mersz. Az agresszióra épülő Souls-like zsanrában ez elképzelhetetlen, hogy egy ilyet megengedjen magának egy játék. Ez nem ízlés. Egyszerűen rossz a kitaláció mögötte. Ja, a szintépés után mehetünk már is tovább. Kis magak rendkívül kevés XP-t adnak. Ahhoz képest, hogy mennyire nézni, melyiket megölni. Igen, igen, ez tényleg így van. Valóban így van. Van egy kvarcunk, de beépíteni még felesleges. Azt hiszem, hogy a következő
szinten még kettő kell mindegyikhez, de talán utána már hármakat kell majd betenni. Ja, mondjuk fejlesztettük volna a fegyvert egy szinttel föntebb, de nem számít. Sekiro meg a Bloodborne arról szólt, hogy agrózni kell. Nem arról, hogy, tehát, hogy agresszívnak kell lenni. Az agrózás az más, az amikor közelmész egy mobhoz és behúzod. Nézd meg, így. Tehát mész. Most történt meg az agrózás, látod, és már húzod magad után. Ezt hívják úgy. Ha hosszú ideig húzod magad után, akkor meg már kájtolásról beszélünk. A mobnak a húzogatásáról, hogy le tud őt győzni egy kényelmesebb lokációnál. Hogy jobb helyzetbe kerülj, a jobb térben verhesd el. Bloodborne az abszolút pörgős volt. Meg tudtad szakítani a dolgot, hogyha úgy kellett. Sekiroban volt megszakítás, igen, szintén. Szenved nálad így valamiért. Élők folyton akadnak, azért sokszor csak fotókat hallgatok mostán platformon idegörlő. Hát ez szörnyű. De mi lehet a magyarázat? Miért csinálja ezt? Na, ez most jól jött ki. Ez a fickó nagyon-nagyon rossz. Lehet az a baj, hogy szóhoznál ki, gondolnak erre a játékra, az emberek pedig elmondás alapján túlnél az eltérés. Ez nincs, a más játék más szabályokkal le kell vetkezni a szóhoz beidegződéseket. Igen. Az akar lenni, Souls-like-nak vallja magát egyébként. Souls-okból inspirálódott. Rengeteg mindent fel lehet fedezni Souls játékokból. Tényleg nagyon-nagyon sok mindent. Ennek ellenére nem jól csinálja. Na jó, a gyerekeket ott hagyjuk most a földön. Még van elegendő potink arra, hogy most már felmehessünk. Nagyon Bloodborne hangulata van. Bevallom, hogy nekem nincs, mert most játszottuk végig a Bloodborne-t. Negyedszerre. És így... Hát nagyon nem az. Nekem legalábbis. Nekem Steel Rising hangulata van. De még valahogy a Steel Rising is jobban megoldott a harcokat. Jobban működött a bábú irányítás, mint ebben. Igen, hát úgy mondják, hogy ahogy az, csak nem úgy kell játszani. Részben úgy kell. Meg hogyha olyan a tiéded, akkor játszhatsz persze úgy is. Micsoda? Mad Clown Puppet. Ez egy boss. De hogy kerültél ide? Ez micsoda? Most. Jó nagyot kaptál, mi? Figyelj, van ott még onnan ez jött. Okosan kell beadnom. Most. Ez mi volt? Nem talált el? Miért nem találtál el? Mi történt ott? Akkor menjen még. Beadtuk neki, amit be kellett. Hát ez very érdekes. Azt a rohadt, mit nyert? Ó, fel lett töltve, nem mondom. Oké, ő is kapta, én is nyomtam. Az oszlop neked nem lesz a barátod, hidd el nekem. Ó, van Blitzcrank támadásod, te a LoL of Legends-be jöttél? Hasával is támad. LoL. Kár a gameplayért, mert egyébként hangulatosan sikerült. Igen, teljesen egyetértek, szerintem is így van. Ez egy nagyon menci kis játék lehetne. Jó, hát kettő boss megöltünk most egészen egyszerű módszerekkel, azt hiszem.
Lángszóró nem kéne, hogy jöjjön, azaz. Akkor hagyod abba? Most hagyja abba. Akkor most valószínűleg be tudunk jutni valahová, ő pedig már nem fog visszajönni, mert boss volt. Nagyon fura, mert a gépen több öngészőt próbáltam, emiatt mindegyiknél visszatér a probléma. Hiba kódot írt ki, újra kell tölteni az oldalt, Teach-net csinálja, Norminek meg az ő gépén semmi gondja, úgyhogy nem a net. Hát ez elég kemény. Azzal a hiba kóddal én is találkoztam, és vannak rá megoldások a neten. Próbáltad már őket esetleg? Nem vagyok benne biztos, hogy segíteni fog, mert olyanokról lesz szó, hogy indítsd újra a routert, meg írd át a izét, amit tudom én, meg állítsd át a böngésződbe ezt meg azt, de hát ha valakinek megoldja. Egy helyen vagytok, két különböző gép, érted? Tehát egyiken működik, másik nem. Az informatika csodái ezek szerintem, hogy senki nem talál rá magyarázatot, de sokan szembesülnek vele. Ezt begyújtjuk itt. Hát figyelj, ahhoz képest, hogy egy rövid epizódot terveztem, két boss már elvertünk. Akkor Goremet utolértük szerintem. Hiányzol még mindig Camille. És hogyha itt imádkoznánk, az nem működne? Volt, amit próbáltam, még mélyebbre kell ásnom. Kettő main bossra gondoltam. Ja. Ezek mik voltak? Itt egy kis elektromos bigyulát vihetnék a fegyverrel. És itt ez a másik oldal? Tehát két irányból lehet feljönni, ugye? Igen. Nagy kiállítás. Keresik az önkénteseket. Nézzük meg az utcát kicsit tüzetesebben, bocsánat, mindjárt. Ja, a Star Fragment. Haza megyünk, eladjuk az összeset, nem érdekel. Már ott átmehetsz? Nem. És innen sem, ugye? Ha semmi. Ennyi lett volna ez az utca. Változtatsz ilyeneket, amúgy már megjavult volna magától. Mármint, hogy micsoda? Ezek ilyen csicskák voltak, igen. Ja, hogy azért nem javul meg Lara rétemány problémája, mert gyállítgatja a dolgokat, arra gondolsz? Hát... ki tudja. Kicsit kiszámíthatatlan ez a dolog. Nekem is csinálta egy időben, aztán leszakott róla, nem tudom miért. Szerintem az internet kapcsolattal volt leginkább olyankor valami... kábel megy be a gépedbe? Vagy wifi-ről van? Én akkor átnézném azt is, hogy... lehet-e máshogy esetleg... kábeles... hát akkor fogalmam nincs. Mit vertsz? Na, Giuseppénél is tennünk kell egy kis látogatást. Itt volt valahol a bonfire, ugye? Kvarcokat el kell költeni, fegyvert fel kell fejleszteni. Itt volt a nyugi pont pedig valahol. Na jó, lehet, hogy az lesz, hogy visszamegyünk. Szevasz! Hát te mit csinálsz itt? Szevasz, Logicoon, hogy vagy, mi a helyzet? Itt az ideje, hogy elhúzzunk innen. Jártam már így random tech dologgal, azért mondom, hogy nyilván sose lehet tudni. Ja. Nektek nem szokott ilyet csinálni? Valami 2000-es hibakódot ír ki talán? Úgy emlékszem, hogy 2000-es. 2100-as, nem tudom. Jaj, várj, az öregasszonynál itt erre, nem? Nem, itt csak a boss weapon van, ne gondolom, hogy ott nem kaptam most. Nem, hát, nem kaptunk semmi újat. 1000 meg 3000, akkor jól körbelőttem. Összeesküvés elméletben a fejemben, azóta kezdte csak egy csinálni, mint a két monitorom van, fogalmas is, ez összefüggete.
Próbáltad már úgy, hogy kihúzod az egyik monitort? Mert akkor lehet, hogy van összefüggés. Nincs azt szokta, hogy időnként kitálva a hülyeséget, random ismétlő egy-két másodperc, kétes hibakód ledobált chatről. Aha, igen. És aztán idővel elmúlik, és én sem tudom megmondani, hogy mi lehet az oka. Ezt fejlesszük egy szinttel fentebb, nagyobb damagét kapunk általa. Half Moonstone lesz a következő fejlesztés. Akkor most azt mondja, hogy... Mi ez a Booster Glaive Blade? Ezt nem fogom használni, ezt a Greatswordot, úgyhogy ezt felejtsük el. Azt mondja, hogy a Salamander Daggert kellene 5-tel nagyobb damage-re csinálni. Hát nem tudom, inkább ezt most megtartjuk szerintem inkább. Mi történne abban az esetben? Nem. Mindegy, az új Curved Swordra gondoltam, hogy ráerősítjük ezt a cuccot, de nem. Nem erre volt a nagy fa valahol. Aj, pedig annyira össze kellene szedni a gyümölcsét. Ezt nem mondjuk, nem tudom mit csinálok, ez a gondja. Ja, igen. Ilyen is kiszolgáló állítás. Szevasz Sunrise, jó estét. A nap felkeltekor jöttél, 1 óra 30 perckor, amikor is mindenféle bosszal küzdünk meg. Itt bal oldalra lett volna szerintem a Rosa Street, és akkor lehet, hogy a másik arra, abban az utcában lett volna szerintem. Hát már csak arra lehet. Nézzük, hogy tudunk-e új skillt felvenni, vagyis egy perket nyitni. Van 2 kvarcunk. És emulet slotból lehetne egyel több. Guard Regain, az biztos, hogy kell. Az ott mi volt? Plusz egy Estus, az lesz az, igen. Na nézzük, hogy tudunk-e ilyet betenni esetleg, vagy itt ezt most nem fogja engedni, mert egy fázison belül vagyunk. Perfect Guard Destruction. Distraction damage, amikor a Perfect Guard successful, aha. Ez jó lesz. És utána a másik empty slotba tegyünk bele mondjuk gyorsabban, nem. Hogy több jöjjön vissza a potikból. Hát persze, na ez mondjuk rohadt menő lett így. Végre erősebbek leszünk. Nagyon-nagyon kellett ez már. Iszonyat gyenge karakterkezdés volt ez. Nyögvenyelős előre haladással. Most azonban ez úgy tűnik, hogy egy időre megnyugodni látszik. Ott nem lehet átugrani. Eladjuk az összes ilyen szar star fragmentet. Hol vannak azok? Van belőle vagy 200, nem tudom mennyit adtak eddig. De hogyha beharapod ezt, az ugyanannyit a... Micsoda? Ezerére adhatod el? Hát jobban megéri ezeket eladogatni, mint hogyha elhasználnád, nem? Star Fragment keresése zajlik. Lehet, hogy el sem lehet adni a Star Fragmentet, ne csináld. Most tényleg? Hát az elég nagy csicskaság volna. Akkor minek vesszük fel, ha nem lehet eladni? Ú, ez erős. Ez nagy barom dolog. Hát ez kajak. Nem lehet eladni a Star Fragmentet, nincs itt, hiába nézem, nem. Hát akkor köszönöm. Ott volt? Hol? Te láttad? Már megvan meg, hál' Istennek, 63 darab. Aha, ezzel lehet a Spectert előhívni. 3150, na, hát azért már is csak jobban néz ki, nem? Hogy... Hú, kösz, hogy szóltál, én nem találtam, hogy a másikban volt. De elment volna mellettem. Használom az erőmet, hogy feltápoljalak. Köszönöm, nagyon kedves. Mehet a motivity tovább, a damage increase. Mennyi kell még a kövi szinthez? Bocsánat. 4460, 8000 kellene. Van nálam annyi? 1700. Van. Ott is van. Lörkölgettél? Szégyeld magad? Nem szép dolog ám. Úgy itt lennél, be se köszönünk. Ha
Estella Opera House in Trance. A hatodik fejezet következő. Bonfire-je. Trinity ajtó. A telefon az egy új kultúra krádban. Mi van? Lehet, hogy onnan beszél a Riddler is. Na nézzük, hogy milyen helyez. Remélem, hogy boss fight lesz. Mondjuk nincs itt izé Spectre summon lehetőség. Oda mondjuk lemehetnék. Speciális rezisztancia ampulla. Ugye nem lehet kinyitni? Jaj, hát miért lehetne? A megszokott dolog már ebben a játékban, hogy minden ajtó a másik oldalról nyílik, pedig csak annyi lenne a dolog, hogy nem tolni, hanem húzni, ugye? Még ennek pillanat, amikor már nem bírja tovább az ember lörgben. Hát, Iván, én már régóta számítottam rád. Aludtál te nap közben? Mert reggel, amikor mentem a izére, a röntgenre, akkor láttam ám a nagy hand showdown-os izét, hogy mondjam, backseat-elést, kritikálást. Jaj, de szép ez a hely. Ideje szétverni. Nagyon szép, nagyon hangulatos, jól berendezett. Jó a kitaláció, tényleg, nagyon király. Ah, egy kicsit nagyobb lesz most a damagénk, ugye? Nem, mint hogyha eddig hiányt szenvedtünk volna, de most már azért mégiscsak királyabb. Két irányba lehet menni, kedvencünk. Jaj, figyeld! Lol. Felröntgen, derekamat, gerincemet röntgenezték két oldal irányból. Muszáj kideríteni, hogy... Na hát, ezeknek vannak ilyen szálaik. Muszáj kiderítenem, hogy mi a gond a derekammal. Hétfőtől meg gyógykornára járok. Érdekes ez a disruption, amit pakolnak ránk. Nem tudom, hogy mi lehet, de nem adnak XP-t. Százat ad egy ilyen kis kula mob, hallod? Három ütés kellett mind a kettőbe a legerősebb fegyverünkkel, és 100 XP-t adnak. Tehát azért itt elgondolkodnék a fejlesztők helyében, hogy hogyan is kellett volna balanszolni a szintlépés rendszert. Engem is mindig van iszonyatos tárgyi tévedés hoz elő. Na! Ez mi? Pók. Mert hogy pókok nélkül... És a fal mögött bánt? És tényleg? Pókok nélkül nem játék a játék, ugye? Mit csináljak veled? Istenem, de undorító vagy. Ezt ki sem lehet így térni, és nem tudsz mit csinálni veled? Na akkor menjen. Akkor ne menjen, szóljál. Jó, hogy most már 6 kvarcom van. És mi történik? Mi a szar volt ez? Tényleg egy Star Fragmentet adott egy ekkora bazi nagy mob. Ez aztán a loot, barátom. Jó, menjünk a másik oldalra is most már. Ez nem jutalmazó a játék. Ezt is még hozzáírnám a problémák listájára. AC Valhalla utolsó trófeán van hátra 10 perc játékához, hozzá bekészítettem. Legközelebb 209 órás mentésem jelenleg. 209 óra volt a ment... nagyon HC vagy, nagyon HC vagy a bon. Ez a kis karakter, ez a kislány karakter a legfurcsább, mert a legdurvább ütéseink nem tántorítják meg. Ugye, hiába vered a legkeményebb csapásaidat bele, nem fog abból kisülni semmi sem. Na már csak te hiányoztál. Tévedtem, hiányoztatok mind a négyen. Hárman. És mit csináljak, álljak mögéjük? 100 órás alapjáték 7 DLC. Hát igen, az elég HC hangzik, ja. De hogyha jó a játék, akkor az csak nagyon király, nem? Tehát mint a Witcher is alapvetően hosszú, még a Blood and Wine, meg ezek. Nyomd a disruption-t, majom, nyomod! Mit csináljak? Nem akarok disruptolva lenni. Hát itt semmi nem lesz.
Elfutok mellette. Nagyon szar hangja van. Oj! A disruption az instant kill. Mondtam, hogy nem akarom azt benyelni. Aj, de béna, ez a game, te. Most azért haltam meg, mert egy kislány rám nyomott egy státusz effektet. Abból a kislányból számtalan jön elő, és... az ember nagyon nehezen viseli a barom dolgát ennek a játéknak. Hogyha az megtelik, a karaktered meghal. Most... ezt tényleg megmerték csinálni? Mert oké, hogy a Frenzy a Bloodborne-ban, vagy a... a Curse, vagy nem tudom mi volt már a DS-ben. De azok is százalékosban voltak legalább, nem? Ez meg halál, haver. Tehát nem százalékos HP csökkenés. Na már csak te kellett. Ezek előjönnek a falakból, láttad ezt? Nem volt előttünk, akkor terült ide, meg került ide, amikor... úgy döntött, hogy jön. Vigyázzunk a disruptionre. Van nálunk ampulla, azzal nincs baj. Ez, hogy nulla stagger van a kis mobon. Egy ekkora fegyverből. Nézd meg ezt. Nézd, le se szarja, hogy mit csinálsz vele. Van belőle bizony. Raktunk el. És akkor itt most, hogyha ezt megölöd, akkor az jó. Inkább húzzunk innen, egy nagyon-nagyon szar hely. Menjünk inkább tovább. És jönnek le utánam? Na, egy újabb gyöngyszem, amivel még nem találkozhatunk eddig. Mi az Isten vagy te? Itt be lehet menni. Vagy ki? Itt egy láda. Léci! Jó, de most a ládát hadd legyen már fel. Technique amulet. Na, holy shit! Na most néztük be! Várjál, a pók lehet, hogy elmoczan. Nem fog. Azt a rohadt mindenit. Na ez igen! Kezdődik. Jöhet a disruption, nyugodtan, persze. Nem lehetne, hogy elengedsz, hogy valami. Kislányok nem fognak? Elállják az utat, vágod? Túl jó ez a játék, hogy igaz legyen. Túl jó. Hogy lehet valamilyen béna. Nem azt mondom, többi szózban is szokott lenni olyan, hogyha türelmetlenül előre szaladsz és magad mögött húzod a világot, tudod, akkor követnek. De eddig mindig az volt, hogy nagyjából azért egy, nem tudom, x méteren belül visszamentek a helyükre. Hát most ez nem úgy van. És akkor a kislány, akivel előzőleg egy ütésből kivégzést sikerült csinálni, az hirtelen szuper táp lesz. És nézd meg, itt nincs senki. Egész idáig. Na most lehetett látni legalább, hogy leugranak. Ne szarja, hogy miért vágsz, wow! Hát ezt én nem bírnám ki, hát én itt a székben ülve rosszul vagyok, hogy úristen, mi csapás ez. Ő lesz a szarja. Disruption, pereg. Angilali. És itt történik, hogy kihúzom. Mert ezt szerintem ez nekem jön ide. És a falon keresztül is fog bántani, így van. Ja. Nem is láttuk még a disruption effektet, hogy hátra is lök. De legalább így meg vannak csinálva. Egy meg van csinálva. Mit lehetne esetleg hülyéskedni, hogy ezek meghaljanak gyorsan? Semmit, mert úgy támad, hogy én mire támadok addigra. Addigra már mindegy, minden. Hát ezt. Üsd már meg. Jó. Nem kell csapkodni, ez egy agresszív játék. Csak hát az eleminek kedvez.
szétverem. Esküszöm. Jó, akkor nem verem szét, bocs. Meggondoltam magam. Nem csodálom, hogy Gorem ideges lett ennek láttán, hogy ez milyen gyatra. Tudod mit, szarok én rátok, gyerekek. Bízzatok vissza anyátokba. Ó, a néptelen giftelő. Mi történt, kérem? Nagyon köszönöm. Nem, ezzel a fegyverrel még rosszabb, mindjárt meghalunk a disruptionbe. Te az kincső, elveszítik a tankosságot, hogyha lecsod a lépcsőre, nincs rajtuk a sárga madzag. Ja, hogy nekik ez egy ilyen, egy helyről lóg. Nagyon szépen köszönöm a névtelen giftelőnek, Semyon, Sapi, Sepi, Albundi, Kakasmarton, Depó 49 nevében. Köszönöm szépen a támogatást, nagyon hálás vagyok, köszönöm, köszönöm. Hihetetlen, de most a kispenge sem okozott előrelépést ebben a dologban, úgyhogy... Most legalább tiszta ez a rész. Egy potink van, nincs potink, bocsánat. Hogy a bengával megküzdhessünk. Nagyon köszönöm, akárki is volt, hálás vagyok, köszönöm, köszönöm. Bár csak név szerint is megköszönhetném, de... Biztos... Azért van ez így, mert ez neki így jobb, úgyhogy köszönöm szépen tényleg. Felvetünk mindent, a Benga meg majd jön. Az egy Trinity ajtó? Nem, de hát itt... Ja? Valakik lögdösik a csillárt, jól van. Előbb-utóbb be kéne állnia az ingának, ugye? Ez egy kicsit ilyen Inception. Na megérkezett a fő attrakció, mutasd. Végre valami értelmes történt, láttad? Kicsit bepörgettük a fegyverünket és olyat kapott. Ott egy szép. És kincső nevében is nagyon szépen köszönöm. Robbanó Pickaxe Blade. Ezt a fegyvert már láttuk másoknál. Motivity Base Scaling, a legújabb fegyverünket láthatjátok. Ez jó lesz. Ez nagyon jó lesz. Végre STR fegyver, ami gyorsabb, mint a... Ó, nagyon jó. Hát de nagyon kellett ez. Végre valami értelmes, nagyon király. Vagy lehet, hogy nem lesz az, de most egyőre annak tűnik. Azt mondja, hogy a legendás színésznőnek, Adelina Cordainek... még azok is, akik irigyelték, azok is imádták a dalait. Nekivertük el a testvérét, ha emlékeztek. Ez megint olyan lett? Jó. Szarajtók. Egy Crescent Moonstone. Befejezzük ezt is a lehető legmagasabb szintre. Most csak körbejártuk ezt az oldalt. Úgy látom, hogy csak haza kell mennünk felfejleszteni a fegyót, és ezt meg is fogjuk csinálni. Robbanós fegyver. Lehet, hogy a movesetje olyan, nem? Mondjuk ennek a handle-jét meg beállíthatnám az előzőbe, és akkor megkapnánk ugyanazt a movesetet, mint amit eddig használtunk. Milyen jó lenne, nem? Ja, várj. Hotel Krát, és mehet a fejlődés. Kíváncsi leszek, hogy ezzel tudunk-e majd játszani. Biztos nem lesz annyira nagy damagéja, mint a Pipe Ranch-nek, mert az tényleg magas. Jól tettük, hogy az előbb nem használtuk el a Crescent Moonstone-okat, nem? Lássuk, lássuk. Ezt kéne felfejleszteni. 4 darabom van. A Hidden Moonstone, ne már. Öt lehet venni valakitől? Lehet venni valahol Hidden Moonstone-t? Nézzük meg a pasinál. Welcome, Dad. Hál' Istennek van, igen. Legalább 3-at kell vennem. És akkor utána a Crescent már meg lesz, tehát 6-os szintre fel tudjuk talán tápolni a fegyót. És akkor majdnem olyan, mintha azt használnánk, amire jelenleg a kezünkben van, csak rosszabb a scalingje. Egyszer. Kétszer.
háromszor, és ott vagyunk, pont ki van húzva hatosra, jól számoltam. 224 a damage most jelenleg, és hogyha alter handle-t nyomnánk bele, a motivity-vel fel lehetne vinni nagyobb scalingre, de az lenne a gusztustalan, akkor viszont kipróbálhatnánk azt, hogy mi történne, hogyha ennek az aljába építenénk bele az eddig tök jól használatos. Mi ez a technik? Elem, ezek be vannak téve más fegyókba, ugye? A Big Pipe Wrench Handle-t raknánk bele. Hát megjönne a damage egyébként azonnal. Az advancére van átbuildelve, úgyhogy ez nem lesz jó. Kellene egy Motivity Crank nekünk nagyon. Próbáljuk ki így. Kéne beszélned apáddal, jó? És most megváltozott a moveset. Nem már, ugyanaz lett. A francba. Hát ez sajnálatos, hogy tényleg a Big Pipe Wrench. Mindegy, hogy mi van a tetején. Ugyanaz lesz az eredménye. Tehát a movesetet viszed magaddal. Assemble weapons. Ezt át kéne rakni úgy, hogy a saját cuccát rakjuk bele. Large blunt. Muszáj, hogy így legyen. Annyira moveset, igen. Hát ez sajnálatos. Most nézzük meg az erejét. Talán jó lesz így is, mert gyorsabb. Amíg ez az R2 nem tetszik. De majd megtanuljuk használni. Azért nem tetszik, mert kettő mozdulat van. Mondjuk, hogyha meg a másik, az R2-je kell, akkor majd visszaállunk. Ó, hát nekem gyengusznak tűnik a fegyver, a másik keményebbet ver így. Hát lelohasztónak tűnik, de majd meglátjuk. Sajna nincs nála Motivity Crank vásárolható verzió. Nem. Tudnék csinálni még egy balkart, csak szerintem nekem az Aegis az jó lesz. Vagy lehet, hogyha van nálad butt plug, akkor beteheted, hogy a második szintje érhető legyen el a... ezzel a dallal mondom el, ami a szívnemnek üzenetet. Nem tudok beszélni, mindegy. Szóval, na, beszéljünk apánkkal, mert mondtátok, hogy kell. Ja, ez a portré, emlékszem rá. Szerintem örökké elveszett. Nem volt ötletem, hogy a fekete túl testvériség lopta el. És abba belegondolva, hogy te hoztad ezt el nekem. Bocsáss meg a emlékeimért. Boldogabb időre emlékeztem, fiam. Tudom, hogy hol kéne lógni a hotelben. És akkor megkaptuk a klepet, hogy megtapsoljuk. Érdekes. És ez most ott az miért jó? A city of cry. Ask me any... Nem. De szívemnek üzenetét. Hogy vártalak, hogy rád találjalak. Igen, ez egy gyönyörű dal. Menjünk tovább abból a pokolból, ahova bejutottunk. Azt hiszem, hogy most akkor a bal oldallal meg vagyunk nagyjából, de hogy a kislányoknak milyen hatással lesz ez a fajta fegyver a kezünkben, mert hogy most eddig a legidegesítőbb lények ezek lettek. Szerintem úgy all time a játékban. Nem tántorodik meg az ütéstől, ez elfogadhatatlan egyszerűen. De igen, értem, el kell húzni, és akkor utána jobb lesz. Hogyha az utc nő a kép orra, lehet. Ez itt jó volt. Nem mozgott a... Nem szálokon volt húzigálva, ugye? Ha itt lemész, akkor arra lyukadsz ki, amerről jöttünk, ugye? Pontosan, nagyszerű. Akkor folytassuk kalandjainkat. Még egy 10 percig. Most azt akarja, hogy menjek így át. Hol? Mi, boszterem? És minden alkalommal a boss előtt le akarnak majd taszítani ide, hogy... Ja, de mondjuk ott is van lent tárgy. Nem baj, nézzük a boss-t. Csak nehogy elszakadjon a karunk, mint ahogy a Ghost in the Shell-ben történt.
Ránézzünk, kipróbáljuk, megnézzük, mi jó lesz. Erről eszembe jut a Nier Automatának a egyik jelenete. Ez a mi történetünk. Jön a Giuseppe, és felkelt minket. Ez a boss ki fog idegelni? Azt mondod, szar nagyon. Most a mi szívünket belerakta másba. Nagyon rossz. Hát nem is az a kicsi volt, hanem ez. Az operaház fantomja. Ennyi lent egy csicska. Hát, nem mondom, hogy jól néz ki. Elugrál. Aha, jó lesz akkor, hogyha el fog ugrani a támadásaink elől. Damage-em nem szar. Nem trál meg. Heavy attack. Gyönyörű. 666, gyönyörű. 1042, kicsit meg inoktunk, ugye? Mondja, hogy tévedek, vagy valami ilyesmit akar itt mondani. Az mi? Mi volt ez a robbantás? Kukizott egyet? Nem tudtam elmoccanni. Lehet a heavy attack, gyerünk bele. Ott van, gyönyörű. Nem, nem ment bele. Na már, Punicio, mi van vele? Hát de miért nem ment bele a Heavy? Azt a mindenségit neki. Mekkora egy kamu ez te? Hát de mi hülyeség volt? Na végre. Még egy ilyet. Hadd szóljon neki persze. Ez csak phase 1, biztos, hogy lesz itt még több is. Ez szar, hogy így működik. Nem védekezett a másodikra. Gondoltam, hogy nem fog megállni egynél. Szép. Szép. Szar volt. Csinál. És meg. Jó, tényleg van phase 2, igen. Kiesik belőle valaki, aki úgy tűnik, hogy őt mozgatta. Szintén egy báb. Félszemű szamár.
és a bábok királya. Tényleg jó szar lesz. Kasszája van. Az igazi Punicio. Megjelent. Igen? Jó. Én csak köszörülni akartam egy kicsit. A fika kikapó kampó. Na még egy utolsó próbát ráteszünk, aztán utána elköszönünk ma estére. Az első fázis legalább elsőre átment. Meglátjuk, hogy mit lehet ott még finom hangolni. Biztos vagyok benne, hogy a csapásait lehet szépen... egyébként randomnak tűnő csapásai vannak, de biztos vagyok benne, hogy szépen ki is lehet védeni, nem úgy, ahogy én játszom. És... lehet, hogy érdemes volna a nagyobb fegyverben is gondolkodni amúgy. Vagy talán pont a kisebb törben is. Csak azzal meg nem fogjuk beadni a staggert, ugye? Állj meg! Most mehetünk. Meg kéne találnunk a fát, hogy hol van. Várjál, most tüzesítsen meg, vagy kövénél? Majdnem belement a támadásom. Van fész kettője, ennek a mobnak is ugyan magában. Nem ütheted meg, mert nem szereti. Nem jön össze a guard. Jó lenne, hogyha be tudnék egyet legalább ütni. Csak egyet, haver. Jó, nem engedi. Ez a kiszámítható támadások. Szépen megfordul. Most. Jaj, de szar vagy. Nem engedi, hogy támadjak rendesen. A végre. Benne álltam az epicentrumban, nehogy már ott problémás legyen. Nem talált el, mert közel voltunk. Nem mondd már, hogy az fos volt abból a távból. Szeretnék egy csicskitot belerakni, de... ja? Ez kicsit érdekesen jött ki. Havarabb meghaltunk, mint gondoltam volna. Mi lenne, hogyha kipróbálnánk különböző fegyverekkel, mert látszik, hogy itt a sebességünk megint csak kevés lesz. Mert a Master of Puppets... micsoda jó szám az, mi? Nézzük, mi történik, hogyha így megyünk ellene. És aztán azt is ki kell próbálni, de nem ma már. Mi történne abban az esetben, hogyha mondjuk a leghevibb fegyverrel vernénk be neki, mert ott a gárdolásnak is sokkal nagyobb ellenállása van. Azt hiszem, hogy valami 80%-át nyeli a támadásoknak. Meg ide le kell esni, meg kell nézni, mi van oda lent. Tessen jönni! Nagyon jó lesz. Sokkal jobb. Van idő védekezni is. Meg van idő támadni is. Ezt magyarázom. Csak valószínűleg a gyereknél meg át kell váltanom a fegyvert, mi? Már nincs mese, ezt nyelem.
most mi jutott meg utórengés? Jó. Nem jól védtem. Ez egy hibám volt. Riccio, menj el! Hát franc, vigye el! Hát nem lehet hozzáérni. Na végre! Ez lesz az. Egész jól sikerült most kijönni. Elég tartott az égés rajta. Ez kemény. Ilyenkor rávesik? Aha. Meg aztán a heteje volt a barom dolgaimnak. Ez, hogy rád esik, nem kellemetlenül jön ki, de legalább át tudsz menni a second phase-be. Ennek köszönhetően visszajött egy potink is. Ez jó volt ez a védés, csak az lenne a helyzet, hogy összörülni kell. Lehet, hogy az lesz a kitaláció, hogy mielőtt megölnénk a királyt, mármint az előző verziót, akkor kell majd hegeszteni. Jó, ne ezzel szarozzunk, mert most már vége van. Igen. Na megint az ölt meg, az a szar mechanika a játékban, hogy fenni kell a fegyvereire. Nem is értem. Tényleg mi a szarnak raknak bele egy ilyen mechanikát, hogyha ez az eredménye, hogy egy hosszú boss fight során, ami egy lassú boss-t, egy gyors boss követ, elvész az éle a lassúnál, és akkor utána ott állsz, mint pénisz a lakodalomba, és egyáltalán nem lesz semmi lehetőséget, hogy ezt így értelmesen csináld meg. Hát ez szörnyű. Szörnyű. Maga a boss, az első fázis, az teljesen könnyű. Van instant javítás, igen, de hát az meg ugye ergóba kerül. Tehát pocsékoljuk, amit a szintbe ölhetnénk. Lehet, hogy nagyon, de nem tudom, hogy mennyibe lehet venni. De azért az nincs rendben szerintem, hogy itemhez van kötve itt a durability ennél a résznél. A DS2-ben volt ilyen a macskáknál, a dupla macska bossnál. Van nálam, tudom, hogy van nálam. Biztos vagyok benne, több is. Instant Repair Tool. Sőt, még ott is van nálunk a Quick Belt-en, tehát el is érhetnénk. De azért az... Hát nem tudom. Szerintem azt elhasználni... Lehet, hogy később esetleg nagyobb szükség lenne rá, tudod. De ki tudja. Na mindegy, kacok. Ennyi lett volna a mai Pies of Lee és Legend of Zelda előre haladásunk. Remélem, hogy tetszett nektek az elmúlt 5 óra 38 perc. Holnap nálam nagy átalakítás és nagy káosz lesz itt. Úgyhogy nem tudom, hogy mikor tudunk kezdeni, de a Last of Us-nak a DLC-t mindenképpen végigvisszük. Aztán remélhetőleg még ebbe a szarba is bele tudunk tenni egy kicsit. Bele tudunk tenyerelni esetleg. Nagyon szépen köszönöm a névtelen feliratkozó 6 darab subgiftjét, és köszönöm szépen Feketereteknek a 20 darab subgiftet, tehát egy vadállat, egy igazi úriember. Nagyon szépen köszönöm neki. Nya, skacok! Vigyázzatok magatokra, és holnap találkozunk, megnézzünk egy filmet még a Dixordon, legyetek jók, és találkozunk holnap is, remélhetőleg egy kicsivel többen. Sziasztok!